A Dombovári Földi István könyvtárban sem feledkeztek meg a Magyar Kultúra Napjáról. Több programmal is készült az intézmény az érdeklődőknek, mondta el az igazgató. Ordán Tamás egy csodálatos adiestet adott, és ezután pedig úgy gondoltuk, hogy magán a Magyar Költészet Napján is készüljünk. A Kultúrtalálka együttest hívtuk Kaposvárról. Azért őket választottuk, már hallottuk őket többször. A tavalyi évben a Térzene program részeként itt voltak nálunk a Művelődési Házban, és ez adta azokat, hogy hívjuk őket el még egyszer. Az ő műsoruk a fiatalokhoz is szól, és nagyon igényes, nagyon jó verseket válogattak, és zenéleg is nagyon jó megoldásokat használnak, nagyon szépen harmonizálták meg a dalokat, tehát így egybe minden adott ahhoz, hogy egy kulturális találka létrejöjjön. A Kultúrtalálka együttes magyar versek megzenésítésével foglalkozik, céljuk, hogy országszerte népszerűsítsék zenével karöltve a verseket. Műsoraikban a magyar irodalom klasszikusai mellett kortárs költők versei is felcsendülnek, jelmondatuk, a költészet is lehet zenefüleidnek. Mindenféle kedvenc költeményeinket megzenésítve hoztuk el a dombováriaknak. Nagyon fontos nekünk, hogy a klasszikus költők mellett a fiatalabb költőgenerációnak a verseit is megmutassuk, és próbáltunk ilyen vegyes felvágottat készíteni, tehát hoztunk nagy klasszikusokat, mint a Csokonainak a Reményes című verse, de például Döme Zsuzsa, aki egy zalaegerszegi költő, neki a Pipac című versét is elhoztuk. A mai kor költői tudnak legjobban a mai kornak a problémáival foglalkozni, úgyhogy a 21. századhoz 21. századi költészet illik. Az együttes célja, hogy a zene segítségével szerettessék meg a magyar irodalom örökbecsőit, ugyanakkor nem megfeledkezve korunk költészetéről sem. Az 1863-as születésű Gárdonyi Géza írónk nevét hallva kevésbé jutnak eszünkbe a versek, pont ezért válogat tőle is az együttes. A könyvtárban felcsendült a Feljöttek már című megzenésített verse is. Csend volt az óra is, megállott a falon. Elpirult, mosolygott az ég is angyal. Mosolygocs könnyezett, szép szemét lehújt. A nagymama bejött, nem hagyott magunkra. Feljöttek már a csillagok, iski rózsám az ablakot, iski rózsám az ablakot. Nézzük együtt a csillagot. Feljöttek már a csillagok, iski rózsám az ablakot, iski rózsám az ablakot. Nézzük együtt a csillagot. Dombováron a Kultúrtalálka együttes megzenésített verseivel ünnepelték a Magyar Költészet Napját, ahol a közönség örömmel fogadta ezt.